Tisztelt ünneplő közönség! Szeretettel köszöntjük Önöket Verpelét várossá avató ünnepségén. Külön tisztelettel köszöntjük meghívott vendégeinket, akik velünk együtt részesei lehetnek ennek a jelentős eseménynek. Elsőként fogadják szeretettel az Arany János Általános Iskola Búzavirág csoportjának előadásában a palotás nyitó táncot. Felkészítő tanáruk Kovács Sándorné.
most kérem az avató ünnepségen közreműködő tisztelt meghívottakat, hogy fáradjanak a színpadra. Felkérem Farkas Sándor urat, településünk polgármesterét ünnepi megnyitó beszédének megtartására. Jó napot kívánok! Hölgyeim és uraim! Szeretettel és szívből köszöntöm Önöket Verpelét városavató ünnepségén. Engedjék meg, hogy először meghívott vendégeinket köszöntsem, őket megkülönböztetett tisztelettel köszöntjük Verpeléten. Köszöntöm nagy tisztelettel dr. Fazekas Sándor urat, Magyarország vidékfejlesztési miniszterét, köszöntöm továbbá dr. Balázs István urat, a Heves megyei kormányhivatal főigazgatóját, köszöntöm Cinege László ezredes urat, a Heves megyei rendőrkapitányság vezetőjét, köszöntöm Bognár József alezredes urat, az egri rendőrkapitányság vezetőjét, köszöntöm valamennyi járási hivatali vezetőt, hivatalvezető helyettest, köszöntöm a környékbeli települések polgármester hölgyeit és urait, köszöntöm a képviselő testületek tagjait, és minden kedves vendégünket. Hölgyeim és uraim, nagy nap ez, a mai ünnep. Verpelét az 1200-as évek közepétől már bizonyíthatóan lakott település volt. Az első igazi írásos, megmaradt írásos dokumentumok 1300-as évek elején, első feléből valók. Természetesen, mint Magyarország összes többi települését, a történelem viharai minket sem kíméltek. A településünk hol elnéptelenedett, hol újra benépesült. Természetesen, ahogy a helyzet konszolidálódott, településünk mindig újra benépesült, és valahol mindig egy ilyen központi helyet foglalt el itt a Tarna mentén, a Mátra alján. Ennek következtében, és ezért a 1700-as évek elején mezővárosi rangot kapott település, amelyet meg is őrzött az 1800-es évek második feléig. Az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc idején a hivatalos iratok szerint Hevesi Verpelét mezőváros néven emlegették a krónikák. Verpelét mindig is meg tudta őrizni itt vezető szerepét, lehet, hogy különleges földrajzi adottságai okán, illetve a Gyöngyöst Egerrel összekötő út és az Alföldet a Mátrával összekötő út csomópontjában elfoglalt helye miatt is. Mindig komoly szolgáltató szektor volt, mezőgazdasági központ, komoly kereskedelemmel rendelkezett, és természetesen az itt élő emberek is mezőgazdaságra rendezkedtek be, és országos hírű szőlészetet, borászatot működtettek évszázadokon keresztül. Verpelét 1973-ban nagyközségi címet kapott az akkori vezetéstől, és hát időközben természetesen itt a környékünkön, Heves megyében több város is született. Nem voltak nagyobbak, mint mi, ezért a verpeléti emberek fejében is csak ott motoszkált a gondolat, hogy azért mi is lehetnénk talán városok. A gondolat motoszkált, tettek még nagyon nem követték ezt, így hát gondoltunk egy merészet, és 2007 decemberében összehívtunk egy közmeghallgatást, hogy kikérjük a lakosok véleményét. Emlékezetes volt ez a nap, mert sokan eljöttek a civilek, eljöttek a vállalkozók, eljöttek a gazdasági élet szereplői. Rögtön ki is alakult ennek a közmeghallgatásnak a mottója, hogy igen, szeretnénk város lenni,
és bármennyire is nehéznek tűnik, az első lépést meg kell tennünk, az nem megspórolható, tehát felhatalmazták a képviselőtestületet, hogy igen, annak rendje módja szerint nyújtsuk be a várossá nyilvánítási kezdeményezésünket, amelyet meg is tettünk. Hát sajnos az első sikerek elmaradtak. Akkoriban a kormányzat nem gondolta, hogy Verpelétnek városnak kell lenni. Ezt megismételtük 2009-ben, még akkor is úgy gondolták, hogy nem kell Verpelétnek várossá válnia. 2010-ben viszont ugye választási év, ilyenkor nem lehet ilyen pályázatot benyújtani. 2011-ben és 2012-ben pedig felhívták a figyelmünket, hogy a önkormányzati törvény, illetve a közigazgatás jelentős átszervezése miatt ebben a 2 évben városi pályázatot nem fogadnak be, illetve nem fognak városi címet adományozni Magyarországon. 2013-ban viszont igen, mert hogy a területszervezési eljárásról szóló törvényen is változtattak, és így 2013-ban benyújthattuk újra az összefoglaló pályázatunkat. Ebben bemutattuk azt, hogy az elsőtől, tehát 2008-tól kezdve mit végeztünk itt a településen, milyen településfejlesztési eredményeink vannak, mit tudunk felmutatni oktatás, közigazgatás terén, egészségügy terén, szociális téren. Úgy látszik, hogy sikerült jól bemutatnunk, és hát Horváth László kormány megbízott, illetve nekünk országgyűlési képviselőnk is, az ő biztatására ezt a pályázatot újra formába öntöttük, összegyúrtuk és benyújtottuk a kormányhivatalon keresztül, és vártuk az eredményt. Hát az eredmény hál' Istennek megjött, és pozitív van. A köztársasági elnökünk, Áder János köztársasági elnök úr 2013. július 4-i határozatával városi címet adományozott Magyarországon 18 településnek, köztük Verpelétnek is. Nincs is most már más dolgunk, mint hogy éljünk a lehetőséggel, és ha már jogilag, papíron várossá nyilvánítottak bennünket, rajtunk a sor, hogy mi pedig várossá váljunk. Ehhez kívánok majd magunknak, mindannyiunknak, minden verpeléti embernek, a gazdasági szereplőknek, a civileknek erőt, egészséget, kitartást és kellő mértékű büszkeséget, tartást. Városiak lettünk, így kell viselkednünk a jövőben, és összefogva egészen biztos, hogy emelhetjük a településünk színvonalát, élhetőbbé, gazdagabbá, szebbé tudjuk majd tenni. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, polgármester úr! Most pedig dr. Balázs István úr, a Heves megyei kormányhivatal főigazgatójának ünnepi beszéde következik. Tisztelt miniszter úr, polgármester úr, tisztelendő úr, jegyzőasszony, kedves verpelétiek, kedves vendégek! Köszönöm a megtisztelő meghívást, és engedjék meg, hogy először jó magam is gratuláljak polgármester úrnak, és minden verpeléti polgárnak a városi címhez. Biztos vagyok abban, hogy sokak kitartó munkájának és őszinte tenni akarásának köszönhető az a szép fejlődés, amit itt Verpeléten látunk, és ami elvezetett a városi rang elnyeréséhez. A város az emberi településformák magasabb szerveződési szintje, amely különleges jogállásában is kifejezésre jut. Egy település akkor kezdeményezheti várossá nyilvánítását, ha fejlettsége, térségi szerepe indokolja. A várossá válás feltételei közé tartozik a megfelelő gazdasági, infrastrukturális fejlettség, a megfelelő intézmények, az oktatási, közegészségügyi, rendészeti intézmények megléte. Feltétel továbbá az önkormányzat térségi feladatellátásban betöltött szerepe is. Kedves
vendégek! Több mint 800 éves történelme során Verpelét lakosságának életében is voltak küzdelmes, nehéz időszakok, és voltak boldogabb évtizedek, talán évszázadok is. Hol községként, hol mezővárosként, de folyamatosan a Tarnavidék központi települése volt, amely mindig is elsősorban jó földjeinek, a Messzi-földön híres szőlőművelésének és dohánytermesztésének köszönhette jólétét. A mezővárosi hagyományaihoz való ragaszkodás, a szőlő- és borkultúra szeretete ma is itt él a verpeléti emberek szívében. Most a városi cím elnyerésével a Tarnavidéken betöltött térségi vezetőszerep, a település életében szemmel látható folyamatos fejlődés hivatalosan is elismertté vált. Biztos vagyok abban, hogy ez a cím nem csak a múltbéli munka, az elért eredmények elismerését jelenti, új, minden eddiginél sikeresebb időszak kezdetét is elhozza az itt élők számára. Remélem, a városi rang erősíti a helybeliek közösségét, összetartozását. Remélem, Verpelét az a város lesz, ahol együtt, egymásért és a városokért cselekszenek az itt élők, és szeretettel fogadják az ide látogatót. Ezt a szeretetet érzem ma itt, ezen örömteli alkalmammal a városalavató ünnepségen. Ezúton is szeretném megköszönni mindazok munkáját, akik bármilyen formában hozzájárultak a városi pályázat eredményességéhez, a városi rang elnyeréséhez. Még egyszer gratulálok polgármester úrnak és Verpelét valamennyi polgárának. Köszönöm, hogy a szép ünnepen együtt lehetek önökkel, osztozhatom az itt élők örömében. Engedje meg, hogy ezen ünnepi alkalommal átnyújtsam polgármester úrnak és valamennyi verpelétinek dr. Navracsics Tibor igazságügyi és közigazgatási miniszter úr elismerő emléknapját, melyet a városságnyilvánítás alkalmából Verpelét városának adományozott. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, főigazgató úr! Most pedig tisztelettel kérem dr. Fazekas Sándor vidékfejlesztési miniszter urat ünnepi beszédének megtartására, ezt követően pedig a város jelképes kulcsának átadására kerül majd sor. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek, tisztelt polgármester úr, tisztelt plébános úr, tisztelt elnök úr, kedves verpelétiek, szeretettel köszöntök mindenkit ezen az igazán jeles alkalmon. Nagy örömmel jöttem önökhöz, hiszen egy város történetében a várossávatás pillanata az egy egyszeri és vissza nem térő alkalom. Egy olyan időszak, amikor megáll a történelem, sőt a város történet ilyenkor veszi a kezdetét. Hiszen Verpelét Árpád-kor óta lakott település, sok évszázad generációjának a munkáját láthatjuk a település falai között, és most egy olyan alkalom van, egy olyan pillanat, amely új fejezetet nyit. És nagy öröm számomra, hogy itt önökkel együtt ünnepelhetek. Egy fordulópontnál mindig érdemes visszatekinteni, egyfajta mérleget vonni, és számot vetni azzal a munkával, amelyet sikerült elvégezni. Azokat a célokat feleltározni, amelyeket sikerült elérni. És biztos vagyok abban, hogy most generációk munkája nyeri el méltó elismerését, hiszen egy település fejlesztésében mindig sok akaraterőre, összefogásra, szervezésre, gyakran anyagi tehervállalásra is van szükség, olyan polgármesterre, olyan önkormányzatra, mely megérti az idők szavát, képes összefogni az alkotó erőt, az alkotó gondolatokat, és olyan célokat kitűzni, mint a városi cím elérése. Ez egy rendkívül nagy dolog.
És én büszke vagyok arra, hogy Magyarországon, a magyar vidéken vannak olyan közösségek, az önök közössége is ilyen, amely képes elérni azt a célt, amit kitűzött, képes várossá válni, várossá fejleszteni azt a községet, azt a falut, amely eddig is nagyon szép sikerekkel dicsekedhetett itt Magyarország egyik legszebb vidékén, kiváló bortermőhelyként, olyan dolgos emberek által lakva, mint amilyenek önök, egy csinos településen sikerült elérni a városi rangot. És mindazt, ami ezzel jár, ami ehhez kell, közművek kiépítését, a településkép, az intézmények, a szolgáltatások fejlesztését és bővítését. Egy térségi szerepkört, amelyet hosszú évtizedeken keresztül sikerült megőrizni, és amely ma is fontos ennek a vidéknek a számára. Mindenhez szeretnék gratulálni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! És egy ilyen alkalom mindig lehetőségeket is nyit, hiszen bennünk van az a munka, az a kitartás, amely a magyar embert jellemzi, és itt vannak előttünk azok az adottságok, amelyekből már sok mindent sikerült kihasználni, de mindig hoznak újabbat és újabbat. Hiszen a mezőgazdaságban, a szőlőtermesztésben, a borkultúrában rengeteg kiaknázatlan perspektíva van. És a táj hordoz olyan látnivalókat, csodálatos templomokat, természeti kincseket, olyan értékeket, amelyekre rá tudjuk irányítani a figyelmet, ide tudjuk vonzani a kirándulókat, az ország más részeiről érkező vendégeket, és az a kulturális élet, az a művészet, amely erre a tájra jellemző, így szélesebb ismerettségre számíthat. És még sorolhatjuk a lehetőségeket, amelyek megnyílnak a mai nappal. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Én kívánom azt, hogy a lehető legtöbb alkalom, a lehető legtöbb lehetőség legyen mindig, amelyet sikerül kihasználni. Legyenek olyan pályázatok, amelyek a jövőben is a településfejlesztés alapját képezik, és mindig legyenek olyan alkotó közösségek, mindig legyen olyan települési vezetés és önkormányzat, amely tovább viszi azt a munkát, amely most méltó elismerését nyeri el. Én sok sikert kívánok önöknek mindenhez, és bízom benne, hogy sok felemelő pillanat részesei leszünk. De a legfontosabb most a várossá-avatás. Ez egy olyan alkalom, amely soha vissza nem térő. Én kívánom azt, hogy kellemes legyen az együtt töltött idő, és legyen mindig emlékezetes számunkra. Szívből gratulálok önöknek. Tisztelt polgármester úr, tisztelt Hölgyeim és Uraim, ünneplő közösség! Kezemben a város kulcsa, a várostörténet első napján, és bízom benne, hogy a jövő kulcsa is lesz. A jövő kulcsa a település fejlődéséhez, a megélhetéshez, újabb és újabb fejlesztésekhez. Ahhoz, hogy valamennyien itt a magyar vidéken és önök és Verpelit városában mindig érezzük otthon magunkat, és teremtsük meg mindent ahhoz, hogy a mi korosztályunk, a mi generációnk és az utánunk következők, gyermekeink, unokáink is ugyanúgy magukénak érezzék ezt a csodálatos várost. Szívből gratulálok, és ezen gondolatok jegyében adom át a kulcsot polgármester úrnak. Köszönöm szépen. Gratulálok. Köszönöm szépen. Tisztelt miniszter úr, tisztelt főigazgató úr, sok dolgom most már nekem nagyon nincs is, elég, ha csak megfogadom a miniszter úr ajánló szavait, és azokból bőven meríthetünk, hogy mit kezdjünk ezzel a város kulcsával, mire használjuk fel, és minek a szimbólumaként, minek a jelképeként tiszteljük a jövőben. Legyen erőnk és egészségünk, ezt kívánom magunknak, minden verpeléti lakosnak és természetesen minden kedves vendégünknek, hogy ezeket a tanácsokat megfogadjuk, és képesek legyünk ezeket végrehajtani, élni ezzel a lehetőséggel, amit kaptunk. Köszönöm szépen! És már tényleg csak egyetlen egy dolgom van, megköszönni mindazok munkáját, akik segítettek ebben a pályázatban. Horváth László képviselő úrnak mindenképpen, hogy biztatott, és a biztatástól egy kicsit erősebb szót is használhatnék, tehát nagyon határozottan biztatott, hogy készítsük el, nyújtsuk be, nem szabad elkeseredni, meg lesz az eredménye, hogyha szorgosan és figyelemmel, kellő szakmai háttérrel, tapasztalattal, támogatással újra neki fogunk, elkészítjük és benyújtjuk. Sajnos ő ma nem tud itt lenni, egyéb elfoglaltsága, halaszthatatlan elfoglaltsága miatt,
de innen üzenem neki, hogy köszönjük szépen, megfogadtuk a tanácsát, és meg is lett az eredménye. Tisztelettel köszönöm meg miniszter úrnak is, egyrészt, hogy eljött hozzánk, megtisztelte az ünnepségünket, és bátorító szavakkal biztatott bennünket a jövőre nézve. Egyrészt, másrészt pedig megköszönöm tisztelettel miniszter úrnak azt is, hogy bizony ezeknél a pályázatoknál a kormánytagok véleményét azért csak megkérik, és én tudom, hogy miniszter úr is igen határozottan képviselte az érdekeinket, a verpeléti várossá válás folyamatát figyelemmel kísérte folyamatosan, és nagyon hathatósan szólt az érdekünkben. Köszönöm szépen, miniszter úr! És természetesen minden önkormányzati dolgozónak, intézményvezetőnek, mindenkinek megköszönöm a munkát, aki segített. Higgyék el, nem volt annyira egyszerű, és komoly szakmai tapasztalatot és komoly támogatást igénylő munka volt, amíg ezt az anyagot össze tudtuk állítani. Tulajdonképpen 4 darabot készítettünk belőle, és mindegyikbe valami újat kellett hozni. Aki segített, mindenkinek köszönöm szépen. Az ünnepi műsor keretében a város kulcsának megszentelésére felkérjük Galó József plébános urat. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Kedves verpelétiek, úgy látszik, hogy ahová az érsek úr engem kinevez, azt a települést előbb-utóbb várossá nyilvánítják és avatják. Így volt ez Nyíklásházán, 13 évvel ezelőtt is, így van ez itt Verpeléten is. Hiszen 3 hete vagyok itt. Én hiszem azt, hogy az előttem szólóknak a munkája és a szavait az égiek is támogatták. Jókai Anna pedig azt mondja, hogy a jelen sokkal tartozik a múltnak, és ha ezt a tartozását nem törleszti, a jövőt nem érdemli. Ezeket a szavakat, amik összefoglaló szavak, az előttem szólók gondolatokat foglalják össze, a Jóistennek hálát adva a történelmünkért, múltunkért, megköszönve a jelenünket, imádkozva a jövőnkért, kérjük az Isten áldását erre a településre és városkulcsra. Én amikor a Szentírásban keresgéltem, hogy milyen idézettel biztassam az itt lakókat, akkor Izaiás prófétának a könyvében ezt találtam írva, ami gyakorlatilag egy program. Ha e szerint élünk, akkor azt gondolom, hogy ezen a településen 1000 év múlva is tudni fognak még magyarul. Ez a néhány sor, amit most felolvasok a Szentírásból, több ezer éves. Izaiás próféta könyvéből olvasom tehát, ezt mondja az Úr. Törd össze a jogtalan bilincseket, és old meg az iga kötelékeit. Bocsárd szabadon az elnyomottakat, törj össze minden igát, törd meg az éhezőnek kenyeredet, és a hajléktalan szegényt fogad be házadba. Ha mezítelent látsz, öltöztest föl, és ne fordulj el embertársaid elől. Akkor majd felragyog világosságod, mint a hajnal, és a rajtad ejtett seb behegged. Előtted halad majd igazságod, és az Úr dicsősége lesz hátvéded. Akkor, ha szólítod, az Úr válaszol, könyörgő szavadra így felel, nézd, itt vagyok. Ha eltávolítod körödből az igát, az ujjal mutogatást és a gonosz beszédet, ha odaadod az éhezőnek kenyeredet, jól akatod az elnyomottat, akkor felragyog a sötétségben világosságod,
homályod déli verőfényé változik. Maga az Úr vezérel szüntelen, és míg a kietlen helyeken is felüdít, erővel törti el tagjaidat, és olyan leszel, mint az öntözött kert, és mint a vízforrás, amelynek vize nem apad el soha. Ezekkel a gondolatokkal imádkozzunk most együtt, úgy, ahogyan a mi Urunk tanított minket imádkozni, hálát adva az Istennek. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Könyörögjünk! Segítsd, Uram, szolgáidat, akik ma e város avatásakor áldásodat kérik, hogy a benne lakók menedéküknek érezzenek téged, amikor eltávoznak, kíséretednek, örvendjenek, ha elköltöznek, ha pedig visszatérnek, élvezzék vendégségedet, míg boldogan meg nem találják az örök otthont, a számukra készített lakóhelyet atyád házában, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Áldja meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek, áldja meg a település minden lakóját, óvja meg mindenkor. Amen. A díszünnepség zárásaként fogadják szeretettel a Verpeléti Gyöngyszemovoda nagycsoportos gyermekeinek köszöntő műsorát. A gyermekeket felkészítették Jeneiné Kocsis Beatrix és Farkasné Szabó Ágnes. Magyarházban a vendégek szeretettel várják, pirosra sült friss cipóval szívesen kínálják. Ha nincs cipó, ha nincs kalács, mit tehet az ember? Fogadja a vendégeket meleg szeretettel.
közönségünk! Köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték Verpelét város közösségének ezt a jeles eseményét. Adja Isten, hogy az ünnep jókedvét és bizakodását a dolgos hétköznapokban is megőrizhessük. Kívánunk az est hátralévő részében jó szórakozást, kellemes időtöltést mindannyiuknak. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, és megkérjük kedves vendégeinket, hogy a 19 órakor kezdődő nótaestre foglalják el helyeiket 18 óra 45 percig.